kosz, balekosz, a kanos görög. Az agya mindig egy témára pörög, lehet ifjú, öreg, vörös vagy barna. A hímzés órán bárkit levarna, nyelvtan órán húzva le a nyelved. Picit bemátózva énekelgettünk ebbe a kocsmába, Gigasztár verseny címen. Nézzük meg csak, hogy kezdődik? Kettes trakt, trock. Ez lesz a welcome drink. Picit be fogok állni a szerep kedvéért. Olasz Riesling szóda nélkül, mond mit ér? Egy korsó sör, egy feles nélkül, mond mit ér? Tablettás bor kóla nélkül, jó pálinka még egy nélkül, mond mit ér? A második versenyző még soha életében nem ivott, úgy hívják, hogy Charlie. A hólyagom is nehéz, a gyomromban is súly, egy koszos budi vár az üvegajtón túl. A főbe járat előtt egy másik szesztestvény nézi már a táblád, fröccs van 74, kifizettem a számlát, többet adtam, mint ami jár, de az éve annyira be vagyok rúgva, hogy az orromig sem látok már. Most kell megfogni a porrat és utánozni engem. Nézd, nézz az ég felé, amíg meg nem látod tisztá, hogy a pohár fenekén át egy felhőszá. Nézd az ég felé. Sosem ittam egyedül én sem, egy távoli vidéken az asszony vár. Haza érek, van négy kézláb. És már is jön a következő versenyző, a Piramis zenekartól. Ugye ott is van egy antialkoholista tag, úgy hívják, hogy Som Lajos. Ez egy picikét líraibb dal lesz, megpróbálom átélni. Száj, szájba verlek, Pajti, hogyha nem fizeted a sörömet. Is, hogyha nem hozol újabb köröket. Kérlek fogj, hogy el ne essek, kérlek tarts, hogy ihassak én. Ne akadd, hogy hozzád szóljak, ne engedd, hogy szétessek én. És bizony eljön az a pillanat, amikor szétesünk és kékreződre verjük magunkat. És dehogy megyünk mi ilyenkor még haza. Az újabb gondolat, egy újabb feles, mondjuk egy kis konyak. A konyak nem vár, már nyitva a bár, és a piázás, ha beindul, nincs megállás. A konyak nem vár, elindulsz már, nekem gyorsan utat adjatok, mert a szőnyeg ír kár. És minden egyes ilyen buliban van egy kötekedő ember, aki verekedni akar a másikkal. Ő így énekel.
szari, de szari sútyó. Vedd le az inged és gyere a kocsma mögé. Bézari sútyó. Ha felbírom emelni a lábamat, lerúglak én. És jött a képzelt riport egy amerikai sörfesztiválról. Felesek jönnek, felesek mennek, haverok sörrel permeteznek. Felesek jönnek, felesek mennek, Presser Gábor! Valaki mondja meg, hány fröccsöt ittam? Valaki mondja meg, hol lakok? Valaki mondja meg, hány ingerem van? Megérem-e még a holnapot? Valaki mondja meg, egy hosszú lépés, miért tűnik úgy, mint egy pillanat? Valaki mondja meg, te marra gyorsan részegen, kivisz majd haza. És jött a hazatérés pillanata. Nézd, lassan eljutok haza, a vegyes pálinkák szaga. Elkész egy pulyka pörkölt ízével. Egy sosem tűnő pillanat, már megint kizártad magad, és kiabálsz az ablakod előtt. Siess hát, nyisd gyorsan kaput, a gyomromnak már kész kaput, engedj be a pörkölt rendetlenkedik. Szállj be a bunit mögöttem, de kár, hogy ezt mind mögöttem, dobd el a kulcsot, s ne keresd reggelig, ne keresd reggelig, nem kérek reggelig. Másnap reggel felébredünk, és még félig kótyagos fejjel végig gondoljuk, hogy miket is ettünk, ittunk mi tegnap éjszaka. Sörrel meg kis töménnyel, azt gondoltam, jön a róka komástul, jött a róka komástul, beleestem pofástul a zöld leveles csípkebokor tövébe. Azt gondoltam, jön a róka komástul, jött a róka komástul, beleestem pofástul a zöld leveles csípkebokor tövibe. Nagyon szépen köszönöm! Még egy picit tapsoljatok, ha vigyak! No, egy újabb kérdés követ. Ja, még tétre visszatérve. Hát ebben a kiskocsmában nagyon fura versenyek voltak ilyenkor falunapkor. Ugyanis délután a lányoknak vizes póló versenyeket rendeztünk, és hogy a fiúk se sértődjenek meg, nekik hajnalban a kocsma mögött húgyosgatja versenyt rendeztünk. Nos, hát ilyen a mi kis falucskánk Tét. No de, egy újabb kérdés, ki az, aki hallott már a rádióban tőlem városhimnuszokat? Kezeket a magasba? Jó, vagyunk egy páran, de azért el kell magyaráznom, hogy mik ezek a városhimnuszok. Eldöntöttük, hogy a legtöbb településnek lesz egy saját himnusza, amit úgy kell elképzelni, nem ilyen komoly, hanem fogjuk a település nevét, és ahova egy dal szövegébe belefér, oda belepasszintjuk, ha kell, erőszakkal is. Hát most elhoztam a legeslegjobb himnuszokat, amiket a hallgatók szavaztak meg. Hát ha már Tétről beszéltem, akkor kezdjük Tét himnuszával, és mindjárt megértitek, hogy mik is ezek a város himnuszok. És már is Monor himnuszát hallhatjuk. Don't you come back no more. Hit the road, Jack. Don't you come back, Monor, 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 Monor. Hit the road, Jack.
and don't you come back no more. And what you say, hit the road, Jack, and don't you come back no more, more, hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh yeah! És már is Cseperre látogatunk el egy picit rockosabb himnusszal. Nevű település Takta Harkány. Szűk atya kell, Zsana himnusza jön. És egy picit diszkósabban Barcs városába látogatunk el. És már is megyünk tovább Kic településre, Veszprém megyébe. Kic my life, Kic our neighbor, and I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. Kic my life, my heart is like an open highway. Like Frankie said, I partjára megyünk, Pákos település következik. So slowly, Pákos by, so slowly, Pákos by, so slowly, Pákos by, so slowly, Pákos by, so slowly. És már is a leghíresebb himnuszom jön, Albert Irsa himnusza. Másik kedvencem Pilis Csév himnusza. Pilis Csév is not my lover, she just a girl who claims I am the one. Pilis Csév is not my son, she says I am the one. Pilis Csév is not my son. Másik kedvencem Zsán Bék himnusza. Rátót a következő utolsó előtti településük. What's Rátót to do? I got you to be dear. What's Rátót to second hand emotion? What's Rátót to do? I got you to be dear.
És az én személyes kedvencem, Helyő papi himnusza jöjjön most. Here is a little song I've wrote. I might want to sing it, not for long. Don't worry, everybody. Helyő papi. In every life we have some trouble. When you worry, you'll make it double. Don't worry, everybody. Don't worry, hey puppy now. Don't worry. Don't worry, hey puppy. Nagyon szépen köszönöm! Ezek voltak a városhimnuszok. Kedvesemet megkérem, hogy jöjjön erre fele, ledobom neked a telefonomat, jó? Szerintem ez okozza itt a gondokat közben. Nos, hát látom, hogy vannak itt gyerekek is. Akkor kéne valami mesét mondanom, mit szóltok hozzá? Hallottátok, hogy Győzike mit akar mostanában csinálni? Gyerekeknek akar meséket reppelni. Hát mondom, ez nekem magas labda, ezt el kell képzelnem, hogy Győzike mondjuk a Hófehérke és a Hét Törpe című mesét, hogy adná elő a gyerekeknek. Hát hallgassátok szeretettel. Ez most nem, ez most csak szöveg lesz. Nem, tényleg, nem viccelek. Nos hát, Gáspár, Győzike, Hófehérke és a Hét Törpe, írt a Polgár Peti verse. Volt egyszer egy gonosz gácsi, a tükörbe szokott rovázni. Ha ki a legsukárabb lufnya, de a tükör nagyon unja. Ha faim vagy te, mondom, csajó, de Hófehérke nagyobb paró. Hogy rákegyen ki téged, sápad lufnya neked véget. Benga vadász nyakon fogta, az erdőbe jó kidobta. A gácsi ezt még nem ússza, majd a farkas meghalózza. Ha tikman csaje, ott egy putri, ha becsáp elé csak nem lutri. De gácsi ezt még nem csanázza, hogy ez hét kis csávóháza. Kis lopát a poharambó, kiflamózott a tanyérkambó. Kiszofázott az ágyi gomba. Kikulázott a regyóba. Hadik ma more, ott egy gácsi, a nincs ám ingyész állás ácsi. Fajink kaját kerász nekünk, amíg mi bányába megyünk. Ott is maradt ő egy maga, arra csált a dzsuvás banya. Baró álma, dikmancsaje, ha megörít a sápad feje. Behalózta mind az álmát, rögtön feldobta a talpát. A hét csávó, amit végez, menne koporsúlyra Győzikéhez. Arra csált a király csávó. Ez a csaje nagyon lácsó. A száját rögtön lecsárázta. A csaje magát jó megrázta. Király fió hátba vágta. A mérges almát kicsulázta. Nem murdelt meg, csak szovázik. Megfingatom a vénkácsit. Rögtön oltár elé álltak, a győzi jégba zsevaltak a következőképpen. Hogy mondjam el, hogy vágyom rád, hogy szeretem a hófehér pulát. Nagyon szépen köszönöm, és hát a Peti Etesben volt egy olyan hír, még szeptemberben, jól emlékszem, hogy Tom Jones magát magyarnak vallotta félig. Hát mondom, ez a velszi paraszt gyerek, hát hogyan már? Meg egyébként is, ha itt nőtt volna fel Magyarországon, és a Viva TV-n meg ilyen fluoreszkáló Tamás gyerekeken nőtt volna fel, akkor megnéztem volna, hogy hogy szól a Sexbomb című slágere.
Nézzük meg most, hogy hogy szólna a szexbomb, hogyha itt nőtt volna fel Magyarországon. Szúzunk az éjszakában, én meg pár haver, na mondd csak mi a pálya, ha hívnak menni kell. Régóta nincs kiút, csak lányok és fiúk. Nekem bejön ez a szitu, nekem bejön ez a szitu. Csak akkor bulizom, ha úgy van, és általában úgy van, lent megtalálsz a klubban. Mert nekem bejön ez a szitu, a sok utazgori rólad. Csináljunk most olyat, amit megbánunk majd holnap. Kicsi lány, ó, oh, szia, hello, álljunk össze, mint két kicsi legó. Na figyelj már, te lányé meg fiú, na bizu, bizu, bizu. Oh yeah! Nagyon szépen köszönöm. Hát most nem ing van rajtam, de ugye Tom Jonesnak kellett volna villantani egy kis hancúrpázsitot, ugye az igazi Tom Jones. Nos hát elgondolkodtam ezen, ugye a Facebookon szoktam én is csetelni. Ti fent vagytok? A jelöljetekbe. Elgondolkodtam, hogy ebbe a chatbe miket írnak nekem a mai fiatalok. Hát már szótár kell hozzá, komolyan mondom, mert ilyen szercsi, kapcsi, talcsi, telcsi, tehát ilyen szavakat, hát mondom, vágjatok hozzám egy szótárt már. De azon gondolkodtam, hogyha a mai fiataloknak ezen a nyelven írok egy slágert, akkor tutira olyan milliómos leszek, mint ez a Florescaló Tamás gyerek. Nos hát, meg is írtam az első ilyen slágeremet, a címe az, hogy Mióta szerízlek. Nein. Picit nekivetkőzök. Meg neki, meg neki. Képzeljétek el egy ilyen videóklipbe, ahol zúg az eső, fehér van rajtam, és így tellengetek. Körülöttem a legjobb csalók, de én olyan szomorú vagyok, mint az állat. Olyan édi-pédi volt Mikó a klubba, tánciszta a barin nőtte. Mondtam, csővász bébi, tumcsizumnak mi a szitu? Kőekóla szívcsivel. Írjál már egy üszcsit, holnap ütközzünk, mert olyan szimpi vagy nekem. Meghívlak egy szenyára a hambisnál, de ha fogyizol, csak salit veszek. Baby, csörizz a telcsimre, gyere talcsizzunk, naon édi vagy. Mióta szerízlek, írj üszcsit már, gyere talcsizzunk, szucsi kapcsik van. Mióta szerízlek, baby, no para, ha modellkedsz vagy olaszba. Ruci nélkül táncikálsz, de ha lepattansz, én olyan naon depi leszek, hogy öngyi lesz itt már mindjárt. Baby, csőrizd a telcsimre, gyere talcsizzunk, naon édi vagy. Mióta szerízlek, írj üszcsit már, gyere talcsizzunk, szucsi kapcsik van, mióta szerízlek, jehehe. Megtancsiztátok a refcsit, mert akkor most én csizzétek velem. Baby, csőrizz a telcsimre, gyere talcsizzunk, naon édi vagy. Mióta szerízlek, kirj üszcsik már, gyere talcsizzunk, szucsi kapcsik van, mióta szerízlek, jehehe. Baby, fent vagy a Facebook csin, mert akkor jelcsízzél be. De ha megbökcsizel, akkor visszabökcsíznek, az biztos. Mióta szerízlek,
Nagyon szépen köszönöm! És hát arra gondoltam, most már jó a hangulat, igaz? Hadd halljam mennyire! Na, ez már elég alaphang lesz ahhoz, hogy énekeljük egyet közösen. A szöveg nagyon egyszerű, annyit kell megtanulni, hogy hagyma karika. Ennyi az össz. Na most teszünk hozzá egy kis dallamot, én megmutatom, hogy mi a dallam, és amikor így felteszem a kezem, jó hangosan énekelje mindenki azt, hogy hagyma karika. Mukodni fog? Figyelem! Hagyma karika! Hagyma karika! Ez még nem volt teljesen új kéri, próbáljuk meg még egyszer. Figyelem! Hagyma karika! Ez már igen. Na most, kapunk hozzá egy kis zenét, és akinek van kedve, táncolhat is velem. Jöttök ide? Táncolni? Nem lesztek a Quantum XX-es? Nem? No hát akkor egyedül fogok égni ezzel a tánccal a színpadon. Figyelem! Itt egy táncos kedvű. Jössz velem táncolni? Nem? Nem? Tessék!